Na sziasztok, eljöttünk erre a elhagyatott helyre, vásárcsarnokra vagy hova. Itt van velünk Imi kolléga. Mutathatlak? Na. Nem? Jó. Akkor ő cenzúrázva lesz. Milyen rendes vagy? Jó, akkor cenzúrázva. Úgy hívják, hogy Cenzúra Imre. Na hát menjünk. Jaj, milyen izék vannak itt. Állj meg egy picit. Csöndben legyünk. Hogy meghallgassa, van-e valaki bent. Imi, várjál. Jó, nincs itt senki. Az itt ne. Nem mersz elmenni. Hát ott nem is. Amikor fölsétáltam, csak odáig mentem, mert az ott már ilyen cuccos. De érezted, hogy Hát igen. Hát figyelj, leszakad, max itt hagylom. Szerintem gyere levonnom, le fog szakadni a szar. Hát nem tudom, ez se az a... Várjál. Ez talán még kibír. Hát menjünk. hova akarsz menni? Csak vezesség. Tifarunk. És izéből tudod, melyik ez az izéből? Mivel játszottak a Robiék forró játékban ezzel? Ja, az a... Viszont ott van ott egy izé, ott fotóznak bent. Ott nem nagyon izé. Minden látom ott a fotósávai. Tényleg van valami. A pont fotózás annak. Baszki, hülye, akkor viszünk. De ne ordítsál oda. Tényleg van valami. Ja, itt van valami, gyere. Gyere már. Hát ők izé, pólófotóták. Az lehet. Geci, nem is voltam még. Légy már a fotósokat. Nem tudsz rám nagyítani? Gyere. De látok, várjál, mindjárt megyek, csak megnézem erre mi van. Milyen jó hely volt. Hát a durva. Anyád. Rám szakad. Nekem annyi. Menjünk már ki. Menjünk. Arra nem lehet? Jó, Menjünk. Anyád! Te mi a faszom vagy? Ez mozog. Ez mozog. Mi a gecén volt az? Szerintem egy patkány, de nem tudsz szörni. Leszoppan. Adja valamit. Hagyjad, hagyjad Imi. Anyám jó volt az. Mi ki tudunk menni? Majd látom, hogy szörnyűt tudsz megindul lefelé. Én sem tudod láttam már. Cumó. Az egy két lábon járó fanször. Menjünk le, hogy én. Ez a pincse. Oda közbözött a fekete geci. Fúj. Mi ez a sok tudsz? Szemét. Szemét tegének Tibi. Na, mondtam, milyen jó helyre hozlak. Ott van a TikToknál, gyere. Itt is van ilyen két lábon járó fanször. Hú, de még egyszer. Azt a kívül. Ott nem megyünk. Megyünk arra. Már az hangok jönnek. Megyek, csak kinézek. Aha. Hol mehetünk vissza? Nem, mint a vasútállomat, nem? Aha, voltak is vágányok. Hát itt ez volt a úgymond központi hely az egésznek, ahol tudod itt hozták áru. Tupak, úgy hívnak engem, most is úgy hívnak. Na hát itt megyünk föl. Imi, menj előre, mert te vastagabb vagy. Ha megütnek, akkor... Te sokat érsz, én nem érek sokat. Te bőrkabátok, meg van jelölve ez a hely. Faszom, ennyi lépcsőt. Mozgó lépcső nincs, vagy lift. Laknak? Egy csokolom. Jó csöves hely. Menj, majd te társasjáték. Mi a fasz? Ez egy pikó izé.
Ne nagyítsa, nem tudsz rájönni, mert pici az objektív. Simán lehetne itt minden. Hát meg ezt a kocsiba beülünk, és te hülye gyerek itt lehet felnézni. De láttam egy klipbe is itt, hogy rappelszem. Nem tudom. Pankkutyáik. Igen? Nézzük meg, mi van még a izékben itt. Kurva nagy. Még még ezen sétálni. Még ilyen ruhaszállító fogas is, milyen egyéni. Csodálom, hogy nem laknak követ, pedig jó hely. Laknak is, csak mondom most buliznak, vagy nem tudom. Itt már voltunk, arra menjünk végig. Aztán végig tudunk menni az egészen. És fölrakjuk a GoPro-ba, de nem teszem fel a fejemre, mert azért oda beesni. Pedig graffiti is van itt. Fú, de anyád, most tériszonyom lett. Imi óvatos. Jó, azt hittem, mert nincsen ott. Na várjál, ott már azért egy kicsit... Aha, ott már járna összes. Figyelj, csak nem szakad le. Jó, megyek én előre, de akkor leszakadok. Téd a gépem. Várjál. Amúgy videóvetősnek annak az van, ott mindenhol is. Hát ott téged bírni? És óvatosan, hogyha futni kell, akkor intézkedni. Ott is egy potyak, aki és így néz ki. Egész szép az épület. De az akik ott senki, nincs ott senki. Ott csöpög a víz. Itt laknak én. Szívben videóztam. Hallottam, hogy vendégek. Vannak benne? Hallottam. De lemegyünk szerintem. Most kadrám. Ez... Vagy csak lássátok, hogy milyen vakon nélkül. De durva. És milyen hideg van itt. Anyád. Végig megyünk. Menjünk, úgy sincs itt senki, nem? A faszt ihezgel. Lehet, csak benézek arra, mi van. Gyere, gyere. Menjünk erre. Arra már nem merek menni, mert ez nem biztonságos rész. Szerintem. Arra való megy. Gyere, menjünk végig arra. És akkor fönt fölmegyünk. Arra azt mondom. Hát mindjárt keresünk neked egy budit, jó? Ami még ilyen. Ezen a csodálatos környéken. Már elháztott a víz. De milyen jó hideg van itt, te? Kicsit ide, hogy Nem szakad be. Azt kell, mondom, itt David írta, azt mit tudod David? Többe szartam. De régi, ilyen az atomkor. Ilyen az atomkor. Ez kurva mi? És gondold el, hogy kihoztad el a kocsit, és puff, és így belebaszta. Ah, ez volt az a sötét, Imi. Ahol nem jöttünk el. Ó, mit találtam? Figyeld már, busztábla. Na, lehet, hogy gyerekek, ezt már kioperálom. Rövid. Na, kihaláztam. Fordítsd meg. És így fog meg, így. Még a régi megálló? Mi Kulturális központ.
És itt a vége már nem. Ez a potobusz, nem? Ez jó, a 23-as. Ez tényleg a 23-as a izé. Mit rakok el? Ott volt. Menjünk meg, gyere, menjünk át. Semmi nem látszik, Kimi. Már akkor bevakod. Csak VIP. Elég lesz így. És így kezdjük a horrorfilm, tudod? Ez jó volt. És itt ki tudunk menni jobbra, ugye? Ja tényleg, akkor két oldalja van. Mennyi film? Ez meg lehetne egy részé. Tudod ki? Nem akarom szóval így lakni. Ez film, nem? Én csak gumicső, akkor azért hagyta itt. Ez kurva jó volt, így de visszajön még egyszer. Itt lehet a legjobban bulizni, úgy komolyan. Hozunk ide üdítőt, meg piákat, hifit, és így bulizunk. Egy hangspróba milyen jó van, nem? Jó. Ez arany. Imi. Ez arany. Vagy egy picit. Vagy egy szacskót. Innentől folytatjuk. Várj, hát itt föl kell jutni. Itt mire lehet raktál? Patakóz. Fú, de meleg vagy. Nekem nem tudom, hogy Ez nem az a épület, amit ma? De bassz meg! Te jó följöttünk. De van falasztva. Akkor vissza. mondd meg egyébként el. Látunk itt a fazba. Te siessé. Hát bassz meg. Hát, démon. Mi van kör? Mi van doboz? Bassz meg, hátra esett. Ne szarozzál! Menj át minden, ami mozog. Körtettünk, ugye tudod? Mi? Körtettünk. De tényleg körtettünk, arra mentünk el. Aha, na menjünk visszafele. De gyerekek, mit találtam? Ó, de várj, ez így nem jó. Imi, segíts már! Ez a maga izé. Ezt itt tudod fogni nekem? Azt én meg itt lapozgatom. Várjál, úgy, hogy fókuszban legyen, hogy látszom, hogy a szöveg látszik. Olyan faszomba kell fókuszba lenni. Semmi, ez látszódik az enyém, hogy itt pár oldalt megnézzünk benne. Már hogy valami látszik jobban. Így látszódik. Csak kapcs. Nincs olyan leírás. Feladat tárgya, feladatunk volt 600-as Szeged szint létesítmény központi fassága, bla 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 bla. De menjünk tovább. Rálépte a kalapra, hogy gyerek. Szegényke, hát most így Majd jár. a taposod, nem megyek, hogy már nincs fejed, de még rajta taposd. Szegényke, várja. Adom ott a kalapja. Már hát... Oh. Oda hogy tudunk bejutni, nézd? Itt egy darázs, kurva százat. Aha, na menjünk visszafele. Várjál, majd jöttem. Mit táncolsz nekünk? Várjál, akkor várjál, hátra, sétáljál, nyugodtan. Az igaz, a por hogy megy? Csinálj így. Figyelj így. Csinálj így. No, van elég ez. A sapkád is, mint miért így? Jó. Itt az izébe. Tom és Jerry.